Szevasz, Mike. Mit csinálsz? Mohát szedek dugarozni. És amit most csinálsz? Gyűrűcét szedek Varsakarikának. Hát abból mi lesz? Új ladikot készítek. No, lássuk csak. Erre már évekkel előbb készülök. A deszkáknak ugyanis tökéletesen ki kell száradniuk, hogy a kész ladik már ne repedezzen. Az orr és fartőkét lábon szárott szilfából csináltam. Először mindig a ladik fenekét szabom ki. Egyik újításom, hogy az alkatrészeket még az összeállítás előtt bekátrányozom. Ettől az ember fülig kátrányos lesz. Igaz, viszont ezzel a ladik életét megduplázom. Az oldalpalánkok felszegzésével fölülről lefelé haladok. Ez észszerű. Az utolsó deszkát a fenék görbületéhez kell igazítani. A deszkák találkozásánál V-alakú fészket véstem, és ezt most mohával tömítem. Azzal, amit a mocsárban szedtem. Szóval ezt hívják dugarozásnak. Hát ez mi? Iszkába. A bedugarolt mohafészkeket facinnel befedem, és iszkábával leszorítom. Rájöttem, hogy csak úgy tudok zajtalanul evezni, ha a tollat félkör alakúra faragom. Ez tehát a másik újításod. Most pár napig hagyom, hogy a moha jól bedagadjon. Ez meg minek neked? A hálókötésre való tűt száraz bodzából kell készíteni. Egyedül ez képes a fonal feszítésének ellenállni. A dobóhálót 36 szemmel kezdjük, és minden harmadik sorban 12 szemmel szaporítjuk. Elmehetnél karmesternek egy beat együtteshez. Csak nem lucanapra készülsz. A dobóhálóhoz ólomsúlyok is kellenek. Valóságos manufaktúra a dzsungelben. Az ultraviola sugarak ellen takarod le, ugye? Frászt, hogy a halőr ne lássa. És mivel barátom nem csupán Isten igéjével él, másfelől éppen most hívnak a dévérek, Mike elindul tilalmas útjai egyikére.
Parancsolj, tarts velem! Hová gondolsz? Más dolog az ismeretterjesztés, és más a bűnsegédi bűnrészesség. Ahogy gondolod. Most mi készül? Varsa. Az egyik legősibb halfogó eszköz. Olyan, mint egy kettős egérfogó. Végső formáját a gyűrűcevesszőből készült karikáktól kapja. Még persze be kell kátrányozni, hogy ne rothadjon. A varsát úgy kell lerakni, hogy a terelő szárnya nád felé tartson. Amikor a hal nekiúszik, a mély víz felé keres kiutat, s közben megy be a varsába. Miért használsz ilyen rövid karókat? Ki se áll a végük. Pontosan azért. Így csak én találom meg a varsámat. Na nézd az ostoba fickót, nem besétál. Ez már a tiéd. A varsát mindig pirkadat előtt szoktam felszedni. Most csak a filmezés miatt teszek kivételt. Világosban ugyanis hamarabb megesik, hogy egyik hal felfedezi a kijáratot, és akkor már biztos, hogy a többi is meglóg. Meg téged is hamarabb felfedeznek a világosban. Na látod, a nagy könyv szerint is ez kell egy kitűnő halászléhez. A kisebb halakból, meg a nagyobbak fejéből, farkából, hagymával, erős paprikával egy sűrű alaplét főzök. Leszűrés és megpaprikázás után kerülnek bele a halszeletek, a tej és az ikra. Meghívhatlak? Ja, persze, neked elveid van. Inkább azt meséld el nekünk, hogy honnan szorul beléd ez a pákászvér. Hát már a nagyapám meg annak az apja is híres orvhalász volt. Igen, ő volt a Vili bácsi. Közel-távol az egyetlen épület az ő kocsmája volt. De hamar tönkrement, mert az árut mindig kettesben itták meg a nagybátyámmal. Hát ételt előbb kaptunk nálatok, mint italt. A nagyapámtól tanultam horgászni, meg szigonyozni is. Életem első filmfelvételei. Hálót kötni, meg varsát készíteni a német Gabinál tanultam 6 éves koromban. Hol van már a német Gabi halásztanyája? Helyét sem tudom. De áll még a Vili bácsi kocsmája, és Feri nagybátyád is megvan. És ma is csak a tütű érdekli. Édesanyád is ott ücsörög még, hál' Isten. Ha jól látom, itt éppen egy szigony készül vasvillából. Nem az igazi. Mit kell tudnia egy szigonynak? Nem csak élesnek, de szorító hatásúnak is kell lennie. Majdnem jó. Most erősen a nyélhez rögzíted? Ha bolond lennék. A szigont jól eldugom, és csak az ártatlan nyelet mutogatom. Mesélj valamit a szigonyozásról. A primitív orvhalász csak tavasszal tud halat bökni, amikor az ívik, és elvakult a szerelemtől. Ez nagy bűn. Hát az. Ezzel szemben te?
Én a napozó halakat bököm csendes időben, nád között, tavasztól őszig. Hát ott itt szundikál egy. Hol? Nem látok semmit. Na várj, megmutatom. Most már látom. Mondd, Mike, ki nevezett el téged Mikének? Az öreg csordás. Ő mondta mindig, Mike, te nagyobb csapás vagy, mint az amerikai szövőlepke. Nyugodjék békében. Mondd, mi lenne, ha azok a horgászok ott megtudnák, mit vontatsz te a ladikod mögött? Meglincselnének. Milyen fogási módszert tudsz még? Ősi pákászeszköz a burok is. A csuka ilyen buta állat. Nem buta, csak olyan mélyen tud aludni, hogy még a kis halak sem félnek tőle olyankor. A színéről tudják, hogy alszik. Mondd, Mike, te mindig csak halon élsz? Nem mondhatnám. Akad itt egyéb ínyenc falat is. Erről jut eszembe, micsoda butaság, hogy a rákot mindig pirosnak ábrázolják. Csak akkor piros, ha megfőzöm.